A több évtizedes munka, amely a Pusztafogat hátán állva történt, befejeződik, de a szegedi név marad. Gratulálunk Szegedi Gábornak az elmúlt évtizedek bemutatóihoz, a Guinness rekordokhoz, és sok sikert, jó egészséget kívánunk, és további sok sikert a Pusztafogaton immár ifjabb Szegedi Gábornak. Az Egyesület nevében Tuska Pál, a Határőr Dózsa Sportegyesület nevében Tuska Pál köszönti Szegedi Gábort, és emléktárgyat ad át ebből az alkalomból. Kérjük Gábort, hogy vegye át ezt a jutalmat és elismerést, hiszen ifjabb Szegedi Gábor! Hova bejárják a pályát? Helyet kérünk. Na a fia az lendületesebben fog most végigjönni. Benne él az a fia. Ifjabb Szegedi Gábor köszönti a közönséget a puszta ötössel. Kérjük a tisztelt közönséget és a versenyzőket is, hogy legyenek óvatosak, és itt a küzdőtér előtti sávon nem mozogjanak, mert Szegedi Gábor itt vágtázni fog. Kinyitották neki ezért a... Különböző fordulókat mutat be ifjabb Szegedi Gábor. Nagyon komoly összeszokottság, fegyelmezettség kell ahhoz, hogy a hátsó két ló hátán állva az 5 lovat kormányozni tudja. Úgy, hogy azok arra menjenek, amerre ő akarja. Egyensúlyérzék, a lovak idomítottsága és hosszú évek gyakorlata kell ehhez. És a szegedi név esetén azt kell mondjuk, hogy kell ehhez a vérvonal is, a genetika, hiszen gyermekkorától kezdve a lovak mellett élte életét Szegedi Gábor, és most is ebből él. Norvégiában, ahol dolgozik, szintén a lovas világban érzi jól magát, és az a kenyérkeresete. És már is fordul rá az egyenesre, a vágta egyenesre, ifjabb Szegedi Gábor, a Pusztafogat új királya, sok-sok nemzetközi siker után és sok-sok nemzetközi siker előtt köszöntjük Szegedi Gábor vágtázva a puszta ötössel a kiskunhalasi közönség előtt. Biztassuk nagy-nagy tapssal! Ifjabb Szegedi Gábor! Nagyon nagy öröm ez a kiskunhalasiaknak és Szegedi Gábornak és ifjabb Szegedi Gábornak, hiszen teltház előtt, megtöltött levágtók előtt mutathatják be a gyakorlatot, amely még inkább jobbá teszi és dob ezen az igen látványos és veszélyes bemutatón, amit mi csak Pusztafogatnak hívunk, és tulajdonképpen itt született Kiskunhalason az a fajta Pusztafogat, amit itt láthatunk, bár sok előbb volt, de a szegedi az egy sajátos Pusztafogat. Szegedi Gábor! Kézed egy ilyen tempó mellett nagy portka volt. Na még meg. És a túloldalú is vágtába Szegedi Gábor, puszta ötös fogaton! A Pusztafogat új királyát láthatjuk, hölgyeim és uraim! A korona átadás megtörtént, gratulálunk! És Szegedi Gábor köszönti a közönséget ismét! És még mindig vágtában Szegedi Gábor a túloldalon igazítja a szárat. 5 lovat kell kézben tartania úgy, hogy közben a hátsó kettőn áll. Ez egy fantasztikus sportteljesítmény,
Ha az extrém sportokat nézzük, nagyon kevesen űzik ezt az extrém sportot, de azt is a legkülönlegesebbik extrém sport, a pusztafogat, amelyet szegedi módra csak ifjabb Szegedi Gábor tud. Gratulálok! És elköszönünk Szegedi Gábortól, az utolsó köre következik itt előttünk, de mai nap folyamán még láthatják a szegedi párost, hiszen a dr. Vince Jenő emlékverseny után lóra száll Szegedi Gábor, de már csikós produkcióval, és a pusztafogatot pedig a mai nap verseny végén szintén láthatja még tisztelt közönségünk. Szegedi Gábor köszönti önöket, és búcsúzik a nézőtértől, a közönségtől, és hálásan köszöni ezt a fogadást, ezt a fogadtatást, a biztató tapsot. Köszönjük szépen!